Sziasztok! Ebben a videóban a Synology Drive Server nevezetű alkalmazásról lesz szó nagy vonalakban, ami főleg vállalatoknál lesz kihasználható teljes egészében, mert fájlkezelésre, fájlok megosztására és azok szinkronizálására lesz alkalmas. A telepítésével én nem untatnék senkit, már ezt megtettem közben. Szokásos módon itt a csomagkezelési központban rá kell keresnünk arra, hogy Synology Drive, szerver és a telepítés gomb, valamint pár tovább gomb megnyomása után fel fog nekünk települni, ami kb. Egy 4-5 perces folyamat. Én ezt már megtettem, és akkor nézzük meg az összetevőit inkább. Tehát, hogyha feltelepült, akkor itt meg fogjuk találni a három darab összetevőt, ez a Synology Drive rendszergazdai konzol, a Synology Drive alkalmazás, valamint a Synology Drive Share Sync, amiről nagyon sokat nem beszélek, sőt nem is beszélek egyáltalán ebben a videóban, mert különböző telephelyeken lévő NAS-ok közötti biztonsági mentést és fájlszinkronizálást fogunk tudni vele beállítani, szóval ez egy hosszadalmas folyamat lenne annak a beállításain végigmenni, és erre nem is térek ki ebben a videóban. Ehelyett nézzük meg a Synology Drive rendszergazdai konzolt először. Ha rákattintok, akkor meg fog nyílni. Van itt nekünk egy áttekintő ablak, itt egy verzióintéző gomb, amivel majd a biztonsági mentések, vagy a fájl szinkronizálási feladatoknak a verzióit, vagy állapotait fogom tudni előhozni, és abból helyreállítani fájlokat, vagy az egészét. Szóval ez egy ilyen menedzselhető felület lesz, erre majd a későbbiekben visszatérünk. Itt egy klienslista, ahol az online és offline felhasználókat fogom tudni megtekinteni. Az offline-ok azok, akik már be voltak jelentkezve a Synology Drive-ba és használták. Itt van, hogy milyen gépnévről vagy eszköznévről pontosabban, ez például egy mobil alkalmazás Synology Drive-val történő kapcsolódás volt egy telefonról, itt látható a felhasználó, akivel beléptek, vagy beléptem, és itt lesz látható az összes többi felhasználó, aki már valaha használta, vagy éppenséggel online használja a Synology Drive-on keresztül az elérést. A naplóban a rendszergazdai konzolon minden egyes Synology Drive-val kapcsolatos módosítás meg fog jelenni, az is, hogyha egy fájlt hozzáadtak, vagy töröltek, vagy módosítottak, vagy egy biztonsági mentési folyamat, vagy feladat lefutott, vagy akár az új csapatmappát beállította valaki. A csapatmappára mindjárt visszatérünk, és itt a beállításoknál lesz még szinkronizálási profil létrehozási lehetőség, valamint az egyebek fül, ahol különböző indexelési és megosztási hivatkozásos testreszabási beállításokat fogunk tudni beállítani. Térjünk vissza ide a csapatmappára, mert ez lesz mondjuk kisvállalati környezetben egy lényeges szempont, hogyha a Synology Drive-ot használja valaki. Itt látható a mappák listája, amiből egy saját fájlok alapból engedélyezve van. Ez azt jelenti, hogy a Synology Drive belépésnél egy adott felhasználónak lesz egy saját mappája, amit csak ő fog tudni elérni, valamint egy adott rendszergazda is, hogyha arról lenne szó, és a saját fájlokba fogja tudni létrehozni az ideiglenes vagy a saját használatra szánt fájljait, és azokat tudja majd szinkronizálni, avagy menteni. De hogyha egy csapatmappát létre akarunk hozni, akkor a megosztott mappákban is létre kell hoznunk itt a vezérlőpult megosztott mappán belül egy külön mappát, amit mindenki el fog érni, vagy hát az arra jogosultak el fognak érni. Ez az egyszerűség kedvéért legyen a csapat névvel megáldva. Leírásába beírom a csapatmappa, és a továbbnál kéri, hogy beállítható lesz, hogy titkosítsuk-e vagy sem, most nem kell, kvótát sem adunk meg, és az alkalmaz gombbal létrehozzuk ezt a megosztott mappát. Utána megjelennek az engedélyek beállításai, itt például az IT-fröccsnek és a user felhasználónak adok írási olvasási jogot, és a Drive-val kapcsolatban gyakorlatilag itt a mappán belül mást nem kell beállítani. Akkor kell még
figyelni, hogyha külső hozzáférés vagy Quick Connect hozzáférés van beállítva, a Quick Connectnél itt a speciális fülön be kell állítani azt, hogy a Synology Drive szerverhez is hozzá lehessen férni Quick Connecten keresztül, tehát itt ezt a pipát be kell állítani. Ez már nekem be is volt, és hogyha bemegyek egy adott felhasználóba, mondjuk a userbe, akinek jogot adtam a csapatmappához, az engedélyeknél megnézzük, hogy mire van jogosultsága, ugye itt is látszik az írás-olvasás a csapatmappához, de viszont ami lényeges, hogy az adott felhasználónak is legyen joga a Synology Drive alkalmazás használatára, ahhoz pedig itt az alkalmazások fülön is engedélyeznünk kell ezt a lehetőséget neki. Az okéval pedig elmentjük, és hogyha bezárom ezt az ablakot, visszatérünk ide a Synology Drive rendszergazdai konzol ablakba, akkor itt még nem látjuk ugyan a csapatmappát, de hogyha rányomok a frissítés gombra, akkor meg is fog jelenni. Ezt a csapatmappát engedélyeznünk is kell természetesen, hogyha rákattintok és rányomok az engedélyezésre, akkor itt fel fog nekem ajánlani egy verzió szabályozás engedélyezése ablakot, ahol alapból ki van pipálva az, hogy hány verziót tartson meg maximálisan, ez 32, tehát hogyha a legkorábbi verzióktól követjük, vagy állítjuk be a lecserélési irányelveket, akkor 32 verziót tart meg, és a 33. az meg már az első, vagyis a legrégebbi verzió lecserélése lesz. Tehát összesen 32 verziót fog megtartani. Itt van még egy a lecserélési irányelveknél van még egy intelligens verziószámozás lehetőség, amit most nem fogunk igénybe venni. És a rendszeres verzió cserénél még beállíthatjuk azt is, hogy bizonyos nap után törölje a régebbi verziókat. Ezt sem pipálom most be, úgyhogy leokézom ezt az ablakot. Itt kapunk egy kis figyelmeztetést, hogy a felhasználó rendelkezik-e a szükséges engedélyekkel a mappa eléréséhez, valamint a megosztott mappánál a felhasználó jogosultságok rendesen be vannak-e állítva, valamint még egyéb figyelmeztetéseket is kapunk itt, ezt leokézzük, és utána engedélyezve lett a csapatmappánk. Nézzük ezek után meg, hogy mit látunk a Synology Drive-ban, hogyha elindítjuk. Itt ezt meg is tudom tenni, Synology Drive. És az első indításnál itt jobb alul kapok egy üzenetet, hogy vegye igénybe a Synology Drive alkalmazásait már most, erre mindjárt visszatérünk. Bal alul látjuk azt, hogy milyen felhasználóval vagyunk bejelentkezve az alkalmazásba, a kijelentkezéssel, a névjeggyel és a súgóval értelemszerűen mindenki fogja tudni, hogy mit lehet tenni. Hogyha arra jogosult felhasználóval vagyunk belépve, akkor a kliens listát és a kliens letöltést is el fogom tudni indítani. Ezt a kliens listát egyébként az imént a rendszergazdai konzolban is láthattuk a naplóval egyetemben. A beállításoknál pedig az adott felhasználó Synology Drive profilját fogom tudni kicsit pofásítani, fényképet tölthetek fel, becenevet adhatok, e-mail címet adhatok, értesítéseket küldhetek adott esetben e-mailben, valamint a megjelenítésnél lesz még pár beállítási lehetőségem is, ezt most leokézom, és akkor itt a már említett saját fájlok rész, ahol most nekem itt az IT-Fridge felhasználóval már van egy backup és egy NAA nevezetű mappám is, amiben van tartalom és van pár fáj bennük. És megjelenik itt a csapatmappa is, amiben a megosztott mappa neve lesz látható. Ide fel fogok tudni venni különböző mappákat, dokumentumokat, vagy a fájlok hozzáadásával az adott számítógépről vagy adott mobileszközről is hozzá fogok tudni adni fájlokat. Itt rákattintok inkább a Synology Drive alkalmazás felugró ablakra, amivel felkínálja nekem a Synology, hogy számítógéphez vagy mobileszközhöz akarnám használni a Synology Drive-ot.
Én most Windows-os gépen vagyok, úgyhogy a számítógép ikonra fogok kattintani, erre töltöm le ezt a kliens alkalmazást először. A továbbiakat viszont a videó második részében nézhetitek meg, hogy ne legyen kezelhetetlenül hosszú ez a videó. Itt van a linkje a második résznek a videó alatt, nézzétek meg, azt is folytatjuk.